jön, tessék bejönni. Valahol ilyen álljátam, hogy 9 óra 45 perc vakámozott, úgyhogy ha itt akar maradni hallgatóként a továbbiakra nézve, én nem tudok igazolást adni. Köszönöm szépen, hogy nem esetleg. Dunai, jó, tessék ide jönni közébre. Tehát sok mondanak a Csendet, kérek, fejezze be, jó? Legyen szíves. Most már tényleg fejezze be az állandó beszélgetést, mutogatást és minden egyebet. Már megtanulhatta volna nálam a rendet. Maga is. Elég volt ebből a jelentkezésből. Személyigazolvány kérek szépen. Ez nem az iskola, kérem szépen. Kérdezem, hogy a személyi adatainak zárt kezelését tetszik-e kérni. Ez azt jelenti, hogy ha úgy óhagyja. Mit tetszenek ott csinálni? Már bocsánatot kérek. Jelenléti hívet tetszenek írni, vagy micsoda? Megmagyarázhatom, eljárás alatt vagyok, és holnap után lesz a tárgyalásom. És most megláttam két tanulót, aki ott volt a helyszínen, és felvételt. Ezt a szünetbe kérem szépen, de. A saját ügyét a szünetbe intézze, és nem az én tárgyalásomon, világos? Fejezze be, de most azonnal, mert mehet kifelé. Ki hallott még ilyet, hogy ilyeneket tetszenek itt csinálni? Egy másik embernek a tárgyalása. Nem gondolják, hogy ez a Horváth úrral szemben is tiszteletlenség, nem csak a bírósággal szemben? Felháborítónak tartom. A szünetben intézték a saját ügyüket, nem pedig itt a tárgyaláson. Nem fogadok el semmit sem. Kérdezem, hogy a személyi adatainak zárt kezelését tetszik-e kérni. Ez azt jelenti, hogy ha ő nomhatja, akkor nem olvasom fel hangosan az ön személyi adatait, hanem anélkül kerül az jegyzőkönyvbe. Olvashatok? Hangosan? Jó. Tehát Dunai György, Budapest, 1963. július 7-én 2. Anyaneve Hadik Ilona, személyigazolvány száma 186-156-JA. Zsámbéki lakos tetszik lenni? Zsámbéki lakos. Jó, tessék, ezt szeretem. Kérem szépen az itt jelenlévő vádlottal, aki itt az első sorban ült, perben, halamban, rokonságban tetszik állani? Nem. Nem, érdektelen. Figyelmeztetem itt arra, hogy a hamis tanúzást a törvény bünteti, csak az igazat szabad vallani, és semmit el sem szabad hallatni. Mindent a legjobb tudomása és lelkiismerete szerint kell, hogy elmondjon. Ezt meg tetszett érteni, ugye? Nem. Jó. Dunai úr, azt tessék szívesen nekem elmondani, hogy 2006. októberében a forradalmi események alatt, már a forradalom ünnepének az eseményei alatt, mi történt itt ezzel a tankkal, mit tetszett látni itt a Deák tér környékén? Egyáltalán honnan látta az egész eseménysor? Hát... Én elő voltam akkor, mikor ez az új elég. Na fussunk neki újból, mert ebből semmit nem hallunk. Jó, de elég. Jó hangosan. Olyan nehéz ezt így elmondani. Mi a nehézség ebben? Na hát jó, akkor inkább kérdezem. Hát kérdeztem. Azt kérdeztem, hogy mi történt. Milyen esemény? Egyszer annyi minden kérdezett, hogy hirtelen. Mert hát ez nem volt az olyan sok kérdés. Na. Jó, tehát azt mondja, mire válaszoljak? Azt mondja, az, hogy honnan kerültem én a képbe, vagy pedig, hogy került a tank a képbe? Én is, jó Istenem. Na, akkor kezdjük, jó? Első kérdés. Ön hol volt 2006. október 23-án? Budapesten. 6 óra körül. Budapesten voltam, hát azért is vagyok itt. Budapesten volt. Hát egész Budapest azért elég nagy, szűkítsük a kört, hol tetszett tartózkodni. Talán a Deák tér jogszárnyán. Talán a Deák tér jogszárnyán. Mit látott, hogy mi van ott a Deák tér jogszárnyán? Vannak-e ott kiállított valamiféle járművek? Hát egyetlen egy jármű volt, egy páncélautót raktak oda be.
mert valakik egyetlen bárki lakom volt kiállítva. Igen. Ha rágogumizik, akkor viharos gyorsasággal vagy törje ki, vagy nyelje le nekem teljesen mindegy. Elnézést, bocsánat, oké, nagyon bocsánat. A telefon és a rágogumi a halál. Nincs, tudom, ezt hallottam, tudom, mert itt nem direkt volt. Na, itt rendfegyelem szerint. Így van, helyes. No, szóval ott tartottunk, hogy egy valamiféle autófélét tetszett mondani, hogy azt látom. Igen, egy híradós páncélautót állítottak. Egy híradós páncélautó volt kiállítva. Tank az nem volt kiállítva. Nem, de mondták, hogy jön. Tank az nem volt kiállítva, de mondták, hogy jön. A tetszés nyilvánításoktól tessenek tartózkodni, mert azért ez nem a kabaré, hanem egy bírósági tárgyalás. Kellő komolyságot tessenek tanúsítani, jó? Nos, tehát honnan jött a tank, ha jött? Látta-e ön azt? Én hallottam, mert hát jó nagy hangja van egy ilyennek. Tehát jó nagy hangja van egy ilyennek, és azt ön hallotta, hogy jön ez a tank? Igen, hát igen. Nem, mert előre szóltak is különben. És... és akkor mit látott, hogy megjelent a tank? Mivel vártuk, én hátra szaladtam, aztán nyitottam előtte az utat. Nyitotta előtte az utat? Hát hol? Tehát söprögetett, vagy mit csinál? Hát itt zászlóval szaladtam, amennyire... Egy zászlóval szalad? És akkor azt most honnan lehet tudni, hogy a zászlóval, ha szalad, akkor az az irányítása a tanknak? Forgalom irányító voltam. És ott itt zászlóval tetszett irányítani? Persze, csak akkor kettővel, most csak egy volt nálam. Aha. Milyen forgalom irányító tetszett lenni? Hát ilyen katonai. A katonai forgalom irányító volt valaha régen? Részben, igen. Aha. És akkor a zászlóval kellett irányítani? Igen. Hát egy kicsit, hogyha kellett. Hogyha? A biztonság kedvéért. Aha. És tessék mondani, ezt lehetett látni ottan abból a tankból, aminek ugye egyébként eddig még csak a hangját hallotta, látni nem látta, hogy honnan jön, úgyhogy csak úgy közbevetőleg kérdezni, ha nem látta, hogy honnan jön, akkor mit tud irányítani? Ja, hát hogyne? Hát azért szokták irányítani, mert hát lehet látni. Na jó, itt van vége a dalnak. Megnézzük az ön nyomozati vallomását, jó? Az a második 1991. volna. Azt tetszett mondani, hogy 2006. október 23-án kint voltam én is a Deán téren, amikor az események ott zajlottak. Én nem a kiállításon tartózkodtam, hanem a Deán tér Bajcsi oldalán. Én arról nyilatkozni nem tudok, hogy a tankot hogyan üzemelték be, mivel nem ott tartózkodtam. Arra lettem csak figyelmes, hogy a kiállításról elindulva a tömegen keresztül halad a tank. Mit ért az alatt, hogy a tömegen keresztül halad a tank? Ez egy ilyen ügyészi fordulat szerintem, mert hogy a... Hát nem ügyészi fordulat, hogy kihallgatta, de minden. Hát, na jó. Ne. Hát az, hogy jön a tank, én csak annyit láttam, azt, hogy a tömegen keresztül rengeteg ember volt. Persze, rengeteg ember volt. De... Az eset idején zászló volt a kezemben, kopaszra voltam nyírva. Amikor láttam, hogy a tank elindult valahol, azon a részen tartózkodtam, ahol a villamos ünnepről később kihaladt a tank. Kiabáltam az embereknek, hogy álljanak félre a tank útjából, nehogy elüssön valaki. Ez így volt? Tetszett kiabálni? Hát nyitottam az utat, amennyire kell. Jó, nem ezt kérdeztem, de úgy látszik, nem kapok választ a kérdésemre, de mindegy, olvasom. Hogy ezt csináltam. Miután a tank kihaladt a villamos sinekről, megállt. Miközben a tankra felmártak a tüntetők, ekkor én próbáltam beszélni a tankot vezető férfival. Én arra nem emlékszem, mert nem így száfolom, hogy miközben próbáltam beszélni a tankot vezető férfival, a tank hirtelen megugrott. Nagyon sok minden történt akkor, érzelmileg nagyon felfokozott állapotban volt mindenki. Nem emlékszem a részletekre. Mondta, hogy elindul előre, előrébb megy, én pedig erre azt mondtam neki, hogy óvatosan vigyázzon az emberekre. Mondta az idős úr, hogy jól van, de szóljak, mivel alig látszik a tankból.
Szó szerint nem, de körülbelül így. Körülbelül így. Ahhoz, hogy tudjunk beszélni. Tessék? Csak nagy különbség, mert teljesen más, hogy van megfogalmazva az egész. De nagy, nagy hiba. Kérem szépen, Dunai úr, itt van a végén, hogy a jegyzőkönyvet elolvasás után helyben hagyólag aláírom. Itt az ön aláírása. Ha nem megfelelően volt fogalmazva az ön vallomás, akkor mit tetszett aláírni? Tessék, parancsolni, megtekintem. Én nagyon sok mindent aláírtam már. Igen? Hát az nagy kár, hogyha valami olyasmit ír alá, ami nem megfelelő. Én csak tényleg nem írok alá, csak azt, amit én mondok. Jó, akkor megfogalmazások nem ilyen voltak. De körülbelül ez minden rendben van. De körülbelül ez minden rendben van. Ahhoz, hogy tudjunk beszélni, egész közel kellett hajolni neki meg a nyíláshoz. Ekközben becsapódott egy könyvgránát, neki is csapódott a lábamnak. Erről is készült felvétel, amin látható vagyok. Ezt követően nem tudom ki, megkörölgette a tankot vezető férfi arcát, szemét, hogy a könyvgáz hatását csökkentse. Alig láttam én is. Nem tudom, de szerintem végig üzemelt a harckocsi motorja. Miután elindult, nem követtem. Határozottan kijelentem, hogy nem tudok arról nyilatkozni, hogy a harckocsit hogyan helyezték üzembe, ki helyezte üzembe, mivel az eltér ellenkező oldalán tartózkodtam. A tankot vezető férfi annyit mondott, hogy megy, vagy megyünk előre, a célját nem mondta, hogy miért megy előre. Mást az ügyel kapcsolatban elmondani nem tudok, és nem is kívánok. Felvett értőfényben az általam elmondottakat helyesen tartalmaz, amelyet elolvasás után helyben hagyólag aláírok. Ez volt az ön vallomása. Ez itt helyes? Legyen. Igen, akkor legyen. Jó. Nekem nincs egyik kérdésem, Ügyész úrnak van-e valami védelem részéről, van-e valami Horváth úrnak, van-e valami... Volt ilyen, hogy ön azt mondta a tanulám, hogy jól van, de szólja, mivel alig látszik a tangot. Emlékezetem szerint... Nem öntől kérdeztem, hanem a Horváth úrtól. Hát mivel én ezt most hallottam a tanítól ezt az előadást, a vallomásként én erre így határozottan nem emlékezem. Erre ön így nem emlékszik. Dunai úr fenntartja a nyomozati vallomását, így történt, csak itt a szó megfogalmazásokkal van gond, hogy ha jól emlékszek, azt mondja, hogy megyünk, hogy előre megyek, hogy ő szólt, hogy vigyázzál arra, hogy nehogy valaki elé kerüljön. Én így emlékszem. Nem így emlékszik. Jó, köszönöm. Csak szépen. Így rosszul van az irat. Van még egyéb nézőmétele? Tisztelt Bíróság, én ezzel kapcsolatban, amit most hallott először, annyit előszeretnék adni, hogy én emlékezem arra, hogy többen szerettek volna hozzám szólni, de én abban a nagy zajban nem hallottam sose, hogy mit mondtam. És én azt hiszem, hogy jól emlékezem rá az első tárgyaláson, én ezt már nem is mondtam. Tudom. Jó. Köszönöm szépen. Van még egyéb észrevételem? Nincs. Jó. Köszönöm szépen. Dunai úrnak merültek a rizsiköltsége, kéri annak megtérítését? Nem, kérem. Nem. Szükséges-e igazolás arról, hogy itt tetszett lenni? Nem. Jó, akkor köszönjük. Gondolom, szépen. Hogy van. Csak. Hát igazolás. Hát akkor van igazolás, ha én ráírom, hogy igazolom, hogy itt tetszett járni. Jó, rendben van. Írjam rá a Nem kell, meglátjuk. Minden jó. Köszönjük szépen az önkéletet.